Az ökölvívás része egyébként az üzengetés és a szópárbaj, szájkarate, de a szorítóban akkor eldől minden. Látványos mérkőzésen vagyunk túl, de nem állunk meg, megyünk tovább. Férfi 54 kg-os súlycsoport, két döntőbe jutott versenyzője. Piros nadrágban, piros fölsőben Birbán Gábor érkezett először, és az ellenfel a csepeli Roszláv Pilotovszki, aki a Csepel ökölvívója. Birbán Gábor ugye a budapesti Honvéd boxolója. Az edzőjét láthattuk egy pillanatra, Balzsai Károlyt. Ugye az 54 kg-os súlycsoport, nem olimpiai súlycsoport, Hidvégi György pedig a két döntőbe jutott ökölvívónak elmondta a legfontosabb szabályokat, és akkor jöhet a magyar bajnokság 138. mérkőzése az 54 kg-ban. Pirosban Birbán, az ellenfele pedig Birostocki. Birostocki az elődöntőben Bernát Lászlót győzte le, a Debrecen ökölvívóját 4-1 arányú pontozással, és ugye Ukrajnából honosított, a nevéből is lehet erre következtetni. Birostocki U17-es, vagy 2017-ben U22-es Európa-bajnokságon már mérkőztek egymással Birbán Gáborral, aki mérkőzés nélkül jutott a legjobb 4 közé, és az elődöntőben Katona Tibort győzte le. Ő is egy csepeli ökölvívó, az első menetben döntőfölénnyel verte. Ezt nagyon eltalálta Birbán Gábor. Nagyon nehezen tudom elképzelni, hogy Birostocki tudja folytatni a mérkőzést. Hatalmas jobb kéz volt. Jönni kell az orvosnak. Le kéne ültetni. Nem érti természetesen a Csepel ökölvívója, Birostocki, hogy mi történt, de ilyenkor nem folytatódik a mérkőzés, mert óriási ütést kapott. És az első menetben véget is ér ez a találkozó. Birbán Gábor kiüti ellenfelét. Szörnyű érzés egyébként, amikor egy ökölvívó nem érti, hogy miért ért véget, hát semmi nem történt. De innen a ring sarkából kívülről csak azt tudjuk mondani, hogy egy jó döntés született. Igen. Hölgyeim és uraim! Az 54 kg-os döntő mérkőzésen Fekáóval győz, így magyar bajnok, a piros salonga, Birbán Gábor, budapesti Honvéd. Birbán Gábor tehát a magyar bajnok ebben a súlycsoportban. Egy nagyon szép, jól eltalált ütés. Balhorog volt, ha jól emlékszem. Nem, ez egy jobb csapot volt. Jobb csapot volt? Jobb csapot. Akkor én emlékszem rosszul. Lehet, hogy azt akartad mondani, hogy a bal állkapcsára kapta. Ja, igen, így, igen. Itt látható még egyszer. Jól mozog el itt az ellenfele, és ott van jobbal elkapja ellenfelét, aki rögtön a földön landol. És hát egy nagyon szép akció, ugye többször említettem már azt, hogy összetett ütések sorozatok. Itt is volt két bal, amely szinte nem is talált, de viszont a figyelmet arra terelte, és utána jött a kemény jobbkezes. És lehet látni, hogy megpróbál felállni Birostocki, de az ütésnek még mindig ott van a nyoma rajta. Na, hallgassuk a győztes. Robi, tiéd a szó. Köszönöm szépen, óriási ütés volt, bármilyen taktikát építettél föl, vagy az ellenfél, teljesen mindegy volt. Honnan jött ez az iszonyatos ütés? Az edzőmmel, Balzsai Károlyral ezt begyakoroltuk már elég sokszor ezt, mert észrevette, hogy nagyon erős a hátsó kezem, és akkor ráálltunk erre a kombinációra, ez balagyenes jobb horog, minél pontosabb, és hát kipattant, kijött, hál' Istennek. Karcsi, mit mondott most neked, ahogy kijöttél a ringből? Csak büszke volt rám, láttam rajta, hogy büszke volt rám, egész évben erre készültünk, és kijött a gyümölcs az sok edzésnek. Köszönöm és gratulálunk!
Hát igen, ez a kifejezés sokszor elhangzik, hogy kipattan. Valóban ez kipattan.